So we'll begin by one bhajan by Srila Bhaktivinoda Thakur. It's called Nama Kirtana. We also know it as Yasomati. Srila Bhaktivinoda Thakur egy dalával fogjuk kezdeni, amit úgy hívnak, hogy Nama Kirtana, vagy úgy is ismerjük, hogy Yasomati Nandana. Yasomati Nandana Brajavaranagar Gokularanjana Kahana Yasomati Nandana Brajavaranagar Gokularanjana Kahana Gopiparanandanam madhanam manohara Gopiparanandanam madhanam manohara Kaliyadamaravidhana Amala Harinam Amiya Vilasaha Vipina Purandhara Navina Nagara Bhara Vamsi Vadana Vahasa Rajajana Pavana Sudakulanasana Rajajana Pavana Sudakulanasana Handa Godana Rakuha Hey, Handa Gorana Koha Hey, Govinda Madhava Navanita Taskara Govinda Madhava Navanita Taskara Sundarananda Gopala Sundarananda Gopala Jamuna Tattachara Gopi Vasanohara Jamuna Tattachara Gopi Vasanohara Rasa Rasika Kripa Moya Rasa Rasika Kripa Moya Shira Vrindavana Nattavara Shira Vrindavana Nattavara Bhakti Vinoda Sahaya
Srila Bhakti Vinodaya. Hey, Yasomati Nandana Vajavaranagar Gopiva Hanjana Taha. Hey, Hamala Harinam Namiyavi Vasaha Govinda Madhava Navanita Tataha Yamuna Tapta Jala Gopiva Sanoharam Sri Radha Vallabha Vrindavana Natavaram Sri Radha Vallabha Vrindavana Natavaram Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna. Govinda Madhava Navanita Takara Sri Radha Vallabha Vrindavana Natavara Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Nithai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Gaur Hari Bol. Sri Radha Vallabha Vrindavana Natavara Ki. Sri Radha Shyam Sundar Ki. So I seek the blessings of all the devotees, especially all of the senior devotees here. Kérném az áldását az összes baktának, főleg az idősebb baktáknak. That I can say something that will be appropriate for the glorification of Sri Radha on their on Lord's Appearance Day. Hogy tudjak valami méltót mondani itt Sri Radha Sundar templomában a Janmastami ünnepén. So this is from Srimad Bhagavatam, first canto, chapter number 8. This is prayers by Kunti. I'll read a series of verses, and then I'll switch over to another shastra. Srimad Bhagavatam elsőjének 8. fejezetéből fogunk olvasni, Kunti királynő imáiból néhány verset, és aztán majd egy másik sásztrára váltok. So we have devotees chanting responsively, or should I just read the verse? We don't have the board, then it's a little I difficult. can speak really slowly, they can follow. You can try. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 So we'll do the word for word. Kechit. Kicsit. Someone. Valaki. A who says. Mondja. Ajam. The unborn. A születetlen. Jatam. Being born. Megszületni. Punya slokasya.
of the great pious king, a nagy jámbor királynak, kirtaye, for glorifying Yadu, dicsőítéséért, of King Yadu, Yadu királynak, priyasya, of the deer, a kedvesnek, avavaye, in the family of, a családjában, Malasyasya, Malaya Hills, a Malaja hegyek, Eva, as, mint Chandanam, sandalwood. szantálfa. So Queen Kunti, she's speaking to the Supreme Personality of Godhead, her nephew, Krishna. Kunti királynő az Istenség legfelsőbb személyiségéhez, az unokaöccséhez, Krishnához beszél. And this is a series of prayers that she's offering to the Lord. És ez imáknak a sora, amiket az Úrnak ajánl. And towards the end of her offering, she says these particular prayers. És a felajánlásai végén hangzanak el ezek a versek. Translation. Some say that the unborn is born for the glorification of the pious kings, and others say that he is born to please King Yadu, one of your dearest devotees. You appear in his family as sandalwood appears in the Malaya hills. Fordítás. Néhányan azt mondják, hogy a megszületetlen a jámbor királyok dicsőítésére születik meg, mások azt mondják azért, hogy örömet okozzon Yadu királynak, egyik legkedvesebb baktájának. Úgy jelensz meg családjában, ahogyan a szantálfa jelenik meg a Malaja hegyekben. Now she continues to offer different reasons why the Lord appears. És aztán a továbbiakban a különböző okait említi az Úr megjelenésének. Others say that since Vasudeva and Devaki paid for you, you have taken your birth as their son. Undoubtedly, you are unborn, yet you take your birth for the welfare and to kill those who are envious of the demigods. Mások azt mondják, hogy mivel Vasudeva és Devaki imádkoztak érted, megszülettél fiúkként. Kétségtelenül megszületetlen vagy, mégis megszületsz az ő érdekükben, és azért, hogy megöld azokat, akik irigyek a félistenekre. Others say that the world, being overburdened like a boat at sea, is much aggrieved, and that Brahma, who is your son, prayed for you, and so you have appeared to diminish the trouble. Vannak, akik azt mondják, hogy a világ túlterhelve, mint egy hajó a tengeren, nagyon bánatos, és ezért Brahma, a fiad imádkozott érted. Így jelentél meg, hogy megszüntesd a bajt. And yet others say that you appeared to juvenate the devotional service of hearing, remembering, worshiping, and so on, in order that the conditioned souls suffering from material pangs might take advantage and gain liberation. Megint mások azt mondják, azért jelentél meg, hogy újjáélezd a hallást, az emlékezést, az imádatot és a többi odaadó szolgálatot, hogy az anyagi gyötrelmektől szenvedő, feltételekhez kötött lelkek élhessenek-e lehetőséggel, és felszabadulhassanak. And then she says, "O Krishna, those who continuously hear, chant, and repeat your transcendental activities, or take pleasure in others doing so, certainly see your lotus feet, which alone can stop the repetition of birth and death." És aztán azt mondja, ó Krishna, akik állandóan hallgatják, mesélik és ismétlik transzcendentális cselekedeteidet, vagy örömüket lelik abban, ha mások ezt teszik, minden bizonnyal megpillantják lótuszlábaidat. Egyedül ez vethet véget a születés és halál ismétlődésének. So the Supreme Personality of Godhead appears for different reasons, apparently. Úgy tűnik, hogy az Istenség legfelsőbb személyisége megjelenésének különböző okai And all vannak. these reasons are given by the Shastras, by the Acharyas. A szentírások és az ácsárják ezeket az okokat említik. But when you hear from the Acharyas, you understand that some of the reasons are something that can be done by his incarnations. De amikor hallunk ezekről az okokról az ácsárjáktól, akkor látjuk, hogy vannak olyanok, amelyeket más inkarnációk is beteljesíthettek volna. Such as killing the demons. Mint például a démonok megölése. But why does Krishna actually come? De igazából miért jön Is Krishna? there an essential reason to that?
or a more exact reason for his appearance? Mi a legpontosabb oka ennek? And here in the Chaitanya Charitamrita, this is Krishnadas Kaviraj Goswami, explains, Chaitanya Charitamritában Krishnadas Kaviraj Goswami magyarázza, Prema rasa nirasya karate asvadanam raga marga bhakti loke karita pracharanam rasika sekara Krishna padama karuna edui hei hoite ichara udgama. Translation: The Lord desired to appear was born of two reasons. The Lord wanted to taste the sweet essence of the mellows of love of God, and he wanted to propagate devotional service in the world on the platform of spontaneous attraction. Thus, he is known as supremely jubilant and as the most merciful of all. Verse number is 4. This is 4, 15, 16 together. Okay. The Lord's desire to appear was born for two reasons. The Lord wanted to taste the sweet essence of the mellows of love of God, and he wanted to propagate devotional service in the world on the platform of a spontaneous attraction. Thus, he is known as supremely jubilant and as the most merciful of all. Az Úr vágya, hogy megjelenjen, két okból született. Szerette volna megízlelni az Isten iránti szeretet ízeinek édes eszenciáját, és a spontán vonzódás szintjén álló odaadó szolgálatot akarta hirdetni a világban. Így ő az, aki a legmagasabb rendű boldogságnak örvend, és aki mindenkinél kegyesebb. Purport. During the period of Lord Krishna's appearance, the killing of asuras or non-believers, such as Kamsan and Jarasandha, was done by Vishnu, who was within the person of Krishna. Magyarázat. Az Úr Krishna megjelenésének ideje alatt az asurákat, vagy a hitetleneket, mint Kamszát és Jarasandát, a Sri Krishna személyén belül jelenlévő Vishnu ölte meg. Such apparent killing by Lord Shri Krishna took place as a matter of course and was incidental activity for him. Az, hogy az Úr Sri Krishna látszólag elpusztította őket, természetes módon történt, és csupán mellékes cselekedet volt számára, az Úr Krishna eljövetelének számára, most addig. But the real purpose of Lord Krishna's appearance was to stage a dramatic performance of his transcendental pastimes in Vraja-bhumi. Az Úr Krishna eljövetelének igazi célja azonban az volt, hogy színre vigye Vraja-bhumiban játszódó transzcendentális kefteléseinek színdarabját, így feltárja az élőlény és a legfelsőbb Úr közötti kölcsönös szerető kapcsolatból fakadó legemelkedettebb transzcendentális ízt. Thereby exhibiting the highest limit of transcendental mellow in the exchange of reciprocal love between the living entity and the Supreme Lord. Tehát, hogy feltárja az élőlény és a legfelsőbb Úr közötti kölcsönös szerető kapcsolatból fakadó legemelkedettebb transzcendentális ízt. This reciprocal exchange of mellows is called raga bhakti, or devotional service to the Lord in transcendental rapture. E kölcsönös viszonzáson alapuló kapcsolatot rága baktinak, az Úr transzcendentális elragadtatásban végzett szolgálatának nevezik. Lord Krishna wants to make known to all conditioned souls that he is more attracted by raga bhakti than by vaidhi bhakti, or devotional service under schedule regulations. Az Úr Sri Krishna tudatni kívánja az összes feltételekhez kötött lélekkel, hogy őt jobban vonzza a rága bhakti, mint a vidhi bhakti, a szabályokhoz kötött odaadó szolgálat. It is said in the Vedas, in the Taittiriya Upanishads, Raso Vaisa, the absolute truth is a reservoir of all kinds of reciprocal exchanges of loving sentiments. A védák azt mondják, Taittiriya Upanishad 2.7, Raso Vaisa, az abszolút igazság a tárháza mindenfajta szerető érzelmen alapuló kölcsönös kapcsolatnak. He was causelessly merciful, and he wants to show upon us the privilege of raga bhakti. Ő indokolatlanul kegyes is, és meg akar bennünket ajándékozni a rága bhakti kiváltságával. Thus he appeared by his own internal energy. He was not forced to appear by extraneous forces. Ezért jelent meg, mint saját belső energiája, és erre nem valamiféle külső erő kényszerítette. Next verse. Lord Krishna thought, all the universes is filled with the conception of my majesty, but love weakened by sense of majesty does not satisfy me. Következő vers, azt mondja Krishna, hogy
Az egész univerzum tud fenségemről, de az a szeretet, melyet ez a tudás elgyöngít, nem tesz boldoggá engem. If one regards me as the Supreme Lord and himself as subordinate, I do not become subservient to his love, nor can it control me. Ha valaki engem a legfelsőbb úrnak tekint, magát pedig alárendeltnek, nem hódolok meg szeretetének, és ez a szeretet nem irányíthat engem. In whatever transcendental mellow my devotee worships me, I reciprocate with him. That is my natural behavior. Bármilyen transzcendentális kapcsolatban én már engem a baktám, én viszonzom azt. Ilyen az én természetes viselkedésem. The Lord by his inherent nature reveals himself before his devotee according to his inherent devotional servants. Is that the purport? Yeah, I'm sorry. Magyarázat. Eredeti természeténél fogva az Úr örök odaadó szolgálatuknak megfelelően tárja fel magát baktái előtt. The Vrindavan pastimes demonstrated that though generally people worship God with reverence, the Lord is more pleased when a devotee thinks of him as a pet son, personal friend, or most dear fiancé, and renders service unto him with such natural affection. A vrindávani keftelések azt bizonyítják, hogy bár az emberek általában tisztelettel imádják Istent, az Úr jobban örül, amikor a bakta dédelgetett fiaként, bensőséges barátjaként, vagy legdrágább kedveseként gondol rá, és ilyen természetes vonzalommal szolgálja The Lord őt. becomes a subordinate object of love in such transcendental relationships. Az ilyen transzcendentális kapcsolatokban az Úr a szeretet alárendelt tárgyává válik. Such pure love of Godhead is unadulterated by any tinge of superfluous, non-devotional desires, and is not mixed with any sort of fruit of action or empirical philosophical speculation. Ezt a tiszta Isten szeretetet a hiába való, nem odaadó vágyaknak a leghalványabb árnyalata sem szennyezi, és nem keveredik semmilyen gyümölcsöző tettel, vagy empirikus filozófiai It is spekulációval. pure and natural love of Godhead, spontaneously aroused in the absolute stage. Tiszta és természetes Isten iránti szeretet ez, amely az abszolút szinten ösztönösen felébred. This devotional service is executed in a favorable atmosphere, free from material affection. Az ilyen odaadó szolgálatot a bakták anyagi vonzalomtól mentes kedvező légkörben végzik. Om Gyanti Mirandasya Ganajana Salakaya Chaksun Militam Nena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Staptitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadammayam Dadati Swapadantikam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Srimakti Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvisesa Shunyavadhi Pastyatya Desatarine Vanchakalpa Tarubhischa Kripa Sindhu Bhaja Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaho Namaha Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare. So, process of devotional service is a process of awakening one's natural love for Krishna. Az odaadó szolgálat az, ami a Krishna iránti természetes szeretetet fel tudja ébreszteni. Nitya Siddha Krishna Prema Saruka Bonoy Sravanari Siddhi Chitte Koriye Udoy. In the hearts of all living entities, pure love for Krishna resides eternally. A Krishna iránti szeretet minden élőlény szívében örökké ott lakozik. So Krishna comes to invoke or bring out that love. Krishna eljön, hogy felébressze ezt a szeretetet. And he performs his pastimes in his most cherished abode, Sri Vrindavan Dham. És bemutatja a ketteléseit, és ezek a legízletesebbek vagy élvezetesebbek Sri Vrindavan Dhámban. Krishna appeared in two places simultaneously.
Krishna egy időben 2 helyen jelent meg. We all know the pastime, how in the jail cell of Kamsa, Devaki was being imprisoned by her vicious and demoniac brother. Mindennyian Kamsa. ismerjük a kettelést, hogy Devakinak a testvére Kamsa, a démonikus, ördögi Kamsa bebörtönözte Vasudévat és Devakit. So the omen, or the oracle from the sky, was that the eighth son of Devaki would be the cause És of the demise of Kamsa. az égi hang azt mondta, hogy Kamsa halálának az oka az Devaki 8. gyermeke lesz. And so Kamsa was at first very patient, but then very nervous, and then he decided not to wait till the eighth son, he decided to kill all the children. Kamsa először türelmes volt, de aztán úgy döntött, hogy nem fog várni a 8. fiúgyermekre, hanem az összes gyereket megöli. And one after another, 6 sons were born, 6 sons were immediately destroyed by Kamsa. És megszületett 6 fiúgyermek, és mindegyiket azonnal megölte Kamsa. Using the analogy of the great chariots, they also give some analogous reason or meaning to the birth of these particular sons. Az ácsárák használnak egy analógiát, amivel szemléltetik, hogy mi volt az oka ennek a 6 fiúgyermek megszületésének. These sons, in an analogous way, represent the 6 anarthas, or not the 6 anarthas, but the 6 enemies of the conditioned soul. Ez a 6 fiú képviseli a feltételekhez kötött lélek 6 ellenségét. Lust, anger, greed, illusion, pride, Éj, and düh, mohóság, ultimately envy. büszkeség, illúzió, irigység. And the 7th son was actually Sri Balaramji himself, the Supreme Lord, A 7. fiú valójában maga Balaramji volt, a legfelsőbb úr, who represents Guru Tattva, aki a Guru the Tattvát supreme képviseli. personality of Guru Tattva. A Guru Tattva a legfelsőbb személyisége. And of course, according to the pastime, we understood that apparently Devaki had a miscarriage and the child was not born, but this was an arrangement by Yogamaya to transfer the son from the womb of Devaki to the womb of Mohini, who was staying safely in Sri Vrindavan Dham. Persze a kettelésből tudjuk, hogy ha bár úgy nézett ki, mintha Devaki elvetélt volna, valójában ez Yogamaya elrendezése volt, hogy átkerüljön ez a fiúgyermek a börtönből Devaki méhében, Vrindavanba, Rohini méhébe, aki ott volt biztonságban. And that was Krishna's arrangement. He told Yogamaya, this is your service. És ez volt Krishna elrendezése, mondta Yogamájának, hogy most ez a szolgálatod. You have to transfer Sri Balaram from Devaki's womb to Rohini. Át kell helyezned Sri Balarámot Devaki anya méhéből Rohiniéba. She said, impossible. I can't do it. És akkor azt mondta, hogy hát ez lehetetlen, ilyet nem tudok. Krishna said, don't worry, I'll empower you. Akkor Krishna mondta, hogy ne aggódj, én felhatalmazlak. This is nice, not nice, but it's a very important principle, is that when things become a little more difficult or apparently beyond our ability, we know that the empowerment of the Lord makes everything, what we say, successful. Ez egy nagyon fontos alapelv, hogy amikor úgy érezzük, hogy valamilyen lehetetlen feladat előtt állunk, akkor emlékezzünk arra, hogy a legfelsőbb Úr kegye az mindent lehetségesé tud tenni. Devotees always seek the mercy and empowerment of the Lord in all forms of service. A bakták minden szolgálat során kérik a legfelsőbb Úr felhatalmazását. In that way, if Krishna is pleased, then the devotee becomes happy. És így, amikor Krishna elégedett, akkor a bakta boldog. And so now, the 8th child was born. És most megszületett a 8. gyermek, But by the arrangement of Yogamaya, nobody was aware of it. de Yogamaya elrendezéséből senki nem volt ennek tudatában. And Krishna appeared in his four-handed form as Vishnu, actually, És Krishna 4-karú formájában jelent meg Vishnuként. holding the 4 symbols of Vishnu. Vishnu 4 szimbólumával a kezében. It's mentioned that Vasudeva
was meditating deeply on the mercy of the Lord and on the Lord himself, and then he became so effulgent by that meditation, and through that meditation he transferred that meditation of the absolute Supreme Personality of Godhead to the mind of Devaki. Ugye olvassuk, hogy Vasudeva nagyon mélyen elmerült a meditációban Krishna kegyén, az Istenség legfelsőbb személyiségén, és ahogy meditált, nagyon ragyogóvá vált, és ezt a meditációt áthelyezte Devakiba. And from the mind of Devaki to the womb of Devaki, and ultimately the Lord appeared within the prison cell in his personal form as Vishnu. Devaki elméjébe, és aztán Devaki elméjéből Devaki mélyébe került, ahonnan aztán megjelent az Istenség legfelsőbb személyisége, mint Vishnu. So, of course, Kamsa wasn't alerted at the time, but Vasudeva thought, in order to save this child, I have to take him out of here. Persze Kamszának ezt még nem jelezték, és Vasudeva azt gondolta, hogy most valahogy biztonságba kell vinnem ezt a gyermeket. But that was also the will of the Lord. De ez volt az Úr akarata is. He wanted to go to Vrindavan. Vrindavanba akart menni. But as the Acharyas say, he already appeared in Vrindavan simultaneously when he took birth in the prison cell of Kamsa. De hogy az ácsáryák elmondják, ő már megszületett Vrindavanban is, egy időben azzal, mint amikor megszületett Kamsa börtönében. But for the sake of pastimes, he disappeared from the prison cell by his own arrangement through the agency of Vasudeva, and was taken to Sri Vrindavan Dham. De a saját elrendezése az volt, hogy aztán elkerült a börtönből, Vasudeva, a saját akaratából, Vasudeva segítségével, vagy ő volt az eszköze ennek, és átkerült Sri Vrindavanba. He came to the maternity room of where Yasoda was, and she had just given birth. Yasoda anya szülőszobájába került, aki éppen szült, már hogy túl volt a szülése. Actually, she was in so much labor, she actually lost external consciousness, so she wasn't aware that she actually gave birth. A szülés annyira kimerítette Yasoda anyát, hogy nem is volt magánál, és nem is volt tudatában annak, hogy 2 gyermeket is világra hozott. Vrindavan Krishna, 200 form of Krishna, and to the youngest sister of Krishna, Subhadra. Vrindavani Krishnát a kétkarú formájában, és az ő hugát, Jogamáját, Subhadrát. But Krishna remained invisible. De Krishna láthatatlan volt. And when Vasudeva came, he took the child, he placed it next to the bedside where Yasoda was, and he saw the girl. He took the girl and went back to the jail cell in Mathura. Amikor Vasudev megérkezett, akkor lerakta a Krishnát az ágyra, és ott látta ezt a kislányt, őt meg fölvette, és magával vitte vissza a Mathurába. So he bewildered Kamsa by leaving the jail cell. Megzavarta Kamszát azzal, hogy elment a börtönből. And he was able to appear in Vrindavan in his two-handed form also simultaneously. És egy időben meg tudott jelenni Vrindavanban a kétkarú formájában. So is Krishna born or is he unborn? Akkor most Krishna megszületik, vagy megszületetlen? Think about it. Gondoljatok bele. They say, here, Queen Kuti says he's unborn. Itt Kunti királynő azt mondja, hogy megszületetlen. But then he takes birth also. De aztán meg is születik. So if you take birth, that means you're born. Tehát ha megszületsz, akkor ez azt jelenti, hogy megszülettél. But because he's unborn, he doesn't take birth. De mivel megszületetlen, ezért nem születik meg. So is he both or one or the other? Akkor most ez hogy van? Any response? Valamilyen válasz? Yeah? He's both. Mindkettő. Depends which one you like. Amelyiket szereted. And both are true. Mind a kettő igaz. Because he in his lila as a ordinary personality, he appears to take birth, which he does. Mert a kettelésében, mint egy közönséges személy, úgy tűnik, mint aki megszületik, és meg But is not születik. like we take birth. De nem úgy, ahogy mi. So appearing from the womb would be synonymous with the word taking birth. Ugye ez a méhből való megjelenés, ez a születésnek felel meg. So now
Kamsa is there, and he's alerted by his guards that the eighth child is born, and Vasudeva is back. Kamsa az őröktől megtudja, hogy megszületett a 8. gyermek, és So megint ott van fear Vasudeva. strikes Kamsa, and he runs to the jail cell. Kamsa retteg, rohan a cellába. But Devaki, she's holding this beautiful little girl, De Devakinek egy gyönyörű kislány van a kezében. and she says, "My dear brother, it's a girl." És azt mondja, hogy drága bátyám, egy kislány, But he's a demon. de egy démon, He can't hear. nem hall. All he thinks about is the eighth child. Csak a 8. gyerekre He tud doesn't gondolni. think whether it's a girl or a boy. Nem gondol arra, hogy most ez fiú vagy lány. And so he grabs the child away from the arms of Devaki, and she's begging, pleading in a most piteous way to save this child. This child cannot cause you any harm. Csak megragadja a gyermeket, elveszi Devakitől, ő meg kiált, hogy de hát ez egy kislány, és nem tud neked bántalmat okozni. Prabhupada says the demons will do anything. Prabhupád mondja, hogy a démonok bármire képesek. They'll do anything. Bármire They'll képesek. kill their brothers, fathers, sisters. They'll kill anybody. Megölik a testvérüket, az apjukat, a nővérüket, bárkit. They don't care because they're so avaricious and so full of lust that they have no compunction or no feeling for others. Nem érdekli őket, annyira gonoszak, és annyira irigyek és önzőek, hogy bárkit bántanak, és nem zavarja So he őket. takes the child and he's about to dash the child on the rock, but before he does that, the child, which is a girl, slips out of his hand, appears in the sky with 8 arms and says, "You fool, Kamsa." És akkor megragadja ezt a kislányt, és hozzá akarja vágni a sziklához, de ez a kislány így kicsúszik a kezei közül, felemelkedik, és azt mondja, hogy te ostoba The person who Kamsa. will be the cause of your death is born somewhere else. Az a személy, aki a halálodat fogja okozni, máshol született She meg. doesn't say Vrindavan. She doesn't want to tell the demon, Nem mondja, hogy Vrindávonban, ezt nem akarja Somewhere elárulni. else. Azt mondja, hogy valahol máshol. And then Kamsa becomes a little bit repentant. És akkor Kamsa egy kicsit így He's overwhelmed by his magát. own, what we say, ignorance. megbánó, a tudatlanság egy kicsit úgy And kitisztít. all he can think about is now how badly he acted toward his sister. És csak arra tud gondolni, hogy milyen csúnyán viselkedett a hugával. He shows some human emotion for a little while, Egy kis időre valamilyen emberi érzelmet nyilvánít, but doesn't last. de ez nem tart sokáig. And then he sends his soldiers out to find Krishna. Elküldi a katonáit, hogy találják meg Krisnát. So Krishna is already born in Vrindavan, or appears in Vrindavan. Krishna már megszületett Vrindávonban, megjelent And ott. why? It's also mentioned that his pastimes, when he appears in this world, his prakat pastimes, this is mentioned by Kavi Kanapur in Gopal, was it Ananda Gopal Champu? Yeah. He says that the pastimes of Krishna, who performs in the material world, prakat pastimes are even sweeter than his aprakat pastimes. Kavi Karnapur az Ananda Vrindában Csampúban azt mondja, hogy Krisnának a kettelései, amikor az anyagi világban a prakat lilát nyilvánítja meg, még édesebbek, mint a lelki világban lévő So kettelései. another name for Krishna is Lila Purushottam. Krisnának egy másik neve a Lila Purushottama. He comes to display his leelas in different manifestations of relationships with his internal, and not internal, but his intimate devotees. Krisna megnyilvánul, hogy megmutassa a kettelését a különböző bensőséges baktáival. Specifically, and this is mentioned by Kavi Kanapur, he says that he wanted to demonstrate the Sringara Ras or the Madhurya Ras. És Kavi Karnapur említi, hogy kifejezetten meg akarta nyilvánítani a Sringára rasszát, vagy a Mádurja rasszát. But he displayed many of his rasas in the different mellows. De sokféle rasszát nyilvánított meg különböző kapcsolatokban. And as he mentioned here, this mood of Vrindavan, which is spontaneous love,
Sri Chaitanya Mahaprabhu actually came to teach that level of bhakti. És ahogy itt láttuk, a vrindávani szeretet, ez a spontán szeretet, amit említésre került, és Chaitanya Mahaprabhu azért jött, hogy ezt a fajta szeretetet The tanítsa. process of bhakti is a gradual process of purification. Bhakti folyamata egy fokozatos tisztulási folyamat. Adaustrada sadhu sangha bhajana kriya anartha nivritti nishtha ruchi ashakti bhava and prema, the 9 stages of bhakti. Ez az odaadó szolgálat 9 szintje. But in the more later stages of bhakti, as the devotee develops, he practices the mood of loving Krishna in the mood of following in the footsteps of one of the residents of Sri Vrindavan Dham. A lelki életbe való fejlődésnél az ember eljut odáig, hogy Vrindavan Krishna valamelyik vrindávani társának a lábnyomait követve végezze az odaadó szolgálatát. And Krishna demonstrated what are these wonderful pastimes with his devotees. Krishna bemutatta a csodálatos ketteléseit a különböző baktáival. I'm just thinking of one particular pastime. És egy konkrét kettelés jutott az eszembe. This one I read in His Holiness Shivaram Maharaj's book, Vraja-dhama? Navavrajadhama. Őszentséges Srila Swami Maharaj Navavrajadhama című könyvében olvastam. Krishna just killed a demon, Krishna épp megölt egy démont, big demon. egy nagy démont. And all the cowherd boys, they're all glorifying Krishna. Well done, well done, well done. Tehénpásztor fiúk mind dicsőítették Krishnát, hogy ügyes voltál, ügyes voltál, ügyes So they voltál. gather around Krishna. How did you do that? Összegyűltek Krishna köré, That és was such a kérdezgették, big demon. hogy csináltad? Akkora démon I volt. couldn't do that. Én ezt nem tudnám megcsinálni. And yesterday, I beat you in wrestling. És tegnap legyőztelek birkózásban. Another boy said, yeah, and I stole your lunch pail and you were crying. És egy másik fiú azt mondja, hogy én meg elloptam az ebédedet, és akkor And I sírva couldn't do fakadtál. that. De I én sem couldn't lennék kill erre that demon. képes. Nem tudtam volna megölni ezt a So how démont. did you do that? Hogy They all csináltad? wanted to know. Mind akarják So tudni. they start guessing. Úgyhogy elkezdenek találgatni. So one boy says, it's his mother. Az egyik fiú azt mondja, az She anyukája. puts these armlets and amulets on his legs and arms, and they have secret mantras in there. Ilyen különböző amuletteket rak a lábára, a karjaira, amiben titkos mantrák vannak. And then she also teaches him these mantras, and he chants these mantras. És meg is tanítja neki ezeket a mantrákat, és ő meg énekli ezeket a mantrákat. So they're all guessing. És akkor itt találgatnak. But they all think it must be Mother Yasoda because she's the best. De mindannyian azt gondolják, hogy biztos, hogy Yasoda mama ennek az oka, mert ő So a legjobb. Krishna's listening, and he's not saying anything. Krishna hallgatja, de nem mond semmit. And then he says, Aztán azt mondja, you want to know? akarjátok tudni? Yeah. So all the boys get really excited. Fiúk nagyon izgatottan mondják, hogy igen. Well, when I was born, just after I was born, A Krishna mondja, hogy hát közvetlenül there was this azután, hogy great megszülettem, sage that came to see my father, and he had a secret meeting with him. jött egy nagy bölcs, aki találkozott az apukámmal, egy ilyen titkos találkozójuk volt. And he was telling my father, És azt mondta az apukámnak, this boy is very, very special. hogy ez a fiú nagyon-nagyon különleges. He is as good as Lord Narayan. Olyan, mint az Úr Nárayana. In fact, he is Lord Narayan. Valójában ő maga az Úr Nárayana. And Krishna turns to his friends. Krishna odafordult a barátaihoz. Do you want to know? Akarjátok tudni? I'm God. Én vagyok Isten. And they look at each other and they look at him and they all start laughing. He thinks he's God. Összenéznek, aztán ránéznek, aztán mondják egymásnak, ha, azt hiszi, hogy ő Isten. He speaks nonsense a lot, but this is the worst. I mean, this is the Sokat best. beszél össze-vissza, de ez mindent visz. And Krishna is laughing. Krishna nevet. And they're all laughing. Ők is nevetnek. This particular pastime happened at a place called Hashyavan. Ez a kezdelés, ez Hászjavanában And it's a történt. place where it's the embodiment of laughter. Azon a helyen, ami a nevetésnek a megszemélyesülése. When I read that pastime written by Maharaj in his book,
Amikor olvastam ezt a kettelést, ahogy Maharaj leírta a That könyvében, was it. I couldn't read anymore. annyira nevettem, hogy nem tudtam I tovább just kept olvasni. laughing. I put the book down. Nevettem, letettem a könyvet. It's so full of humor. And the way Annyira Krishna humoros. displays his mood in this particular pastime, so nonchalant. Yeah, I'm God. Ahogy Krishna így kifejezi ezt a hangulatát ebben a kettelésben, Whether you olyan, believe it or not, it doesn't matter. ahogy így mondja, én vagyok Isten, aztán And I most hope elhiszitek vagy nem, az nem számít. But since you wanted to know, I told you. De mivel tudni akartátok, akkor azért elmondtam. But please forget about it. Ne felejtsétek el, Because it's more fun playing. mert sokkal jobb úgy játszani, ha nem tudjátok. So these pastimes with the Lord are very, very intimate and very sweet with his intimate devotees in Sri Vrindavan Dham. Az Úr és a bensőséges baktái kettelései Sri Vrindavan Dhámban And Srila nagyon-nagyon édesek Prabhupada és says, csodálatosak. if we practice this process given by the acharyas, then we can ultimately come to the stage of developing that attachment for Krishna. Ha gyakoroljuk ezt a folyamatot, amit az ácsárjáink adtak nekünk, akkor idővel eljuthatunk arra a szintre, hogy ilyen kettelésekbe vehetünk részt Krishnával. Out of all of the 9 angas of bhakti, of the 9 limbs of bhakti, the essence of is smarnam. A bhakti 9 angájának a lényege az a smaranam. And that's mentioned in the Mahabharata, but it's also mentioned in Chaitanya Charitamrita, to always remember Krishna and never forget Krishna. Ezt a Mahabharata és a Chaitanya Charitamrita is említi, hogy mindig emlékezzünk Krishnára, és sose felejtsük el őt. Which is the essence of the practice of bhakti, Ami a bhakti gyakorlásának or a the lényege, success of the practice of bhakti. vagy a bhakti gyakorlásának a sikere. But I was just recently at a discussion with 2 very senior devotees, and both were going back and forth arguing this particular point. Nemrégiben beszélgettem 2 idősebb baktával, és erről a kérdésről vitatkoztak. And one was saying it's smarnam, that is the essence, and the other one was saying no, it's kirtanam. Az egyik azt mondta, hogy a smaranam a lényeg, a másik pedig azt mondta, hogy a kirtanam. And they were all both reciting verses supporting their argument. És mind a ketten idéztek verseket, amivel alátámasztatták az érveiket. But then there was a particular verse that's mentioned, Aztán volt egy konkrét vers, amit említette, that smarnam becomes fully developed when kirtanam becomes perfect. hogy a smaranam akkor fejlődik ki teljesen, hogyha a kirtanam tökéletes. So one can develop full smarnam through the process of kirtanam. Tehát a tökéletes smaranamot a kirtanamon keresztül tudjuk elérni. So they both won, but one really won. Mind a kettő egy, de az egyik nyer mégis. Because kirtanam is actually the way that smarnam becomes immediately, what we say, available. Mert a kirtanam az a módszer, ami által a smaranam azonnal elérhető. Of course, smarnam, there is 5 stages of smarnam, where Persze. it becomes in more of intensification of that memory, and when it becomes full, it becomes ultimately absorption in samadhi. Persze a smaranamnak van 5 szintje, hogy az intenzitása ennek az emlékezésnek mélyül, amíg el nem érjük végül a szamádinak a szintjét. So by hearing and chanting these pastimes of the Lord, we develop more and more of that mood of smarnam. Hogyha az Úr ketteléseiről hallunk, és ismételjük azokat, akkor egyre inkább lehetségessé válik számunkra a smaranam. There's another nice pastime that Krishna played with Radharani and the gopis. Van egy másik szép kettelés, amikor Krishna Radharanival és a gópikkal játszott. Have you ever played hide and seek? Bújócskáztatok már? Ki az, aki? I think everybody who ever grew up in this particular world played hide and seek. Azt gondolom, hogy bárki, aki ebben a világban nőtt fel, biztos, hogy bújócskázott. So, of course, they say all of the various games that we play are origin within Krishna and his devotees in Vrindavan. That is the nice games, not the ones we make up. Minden ilyen játék, amit mi játszunk itt ebben a világban, annak az eredete a lelki világban is megtalálható, ez a jó játékokra vonatkozik. So Radharani's there, Krishna's there, and the gopis are there. Ott van Radharani, ott van Krishna, és ott vannak a gópik.
And Radharani has to hide her eyes, and then all the gopis and Krishna has to find hiding places. Radharaninak bekötik a szemét, és Krishnának és a többieknek el kell rejtőznie. So everything is set, they're all hiding, and now Radharani is ready to find. Mindenki elrejtőzött, és Radharani kész megtalálni őket. So she's going this way and that way. Megy erre, megy arra. But there is a problem. De volt egy probléma. The gopis love Radharani so much, A gópik annyira szeretik Radharanit, they can't remain quiet when she gets near them. hogy nem tudnak csöndben maradni, amikor a közelükbe megy. And they just express their love for Radharani as soon as she gets close by. Azonnal kifejezik a Radharani iránti szeretetüket, amint a közelükbe jön. And they either laugh or say something. Vagy nevetnek, vagy mondanak valamit, And then she catches all the gopis. és akkor így megtalálja az összes gópit. But now, where's Krishna? Na de hol van Krishna? Gotta catch that rascal. El tudja kapni ezt a gazfickót. And he's not so easy. Őt nem olyan könnyű. So she's going this way and that way. Megy erre, megy arra. And Krishna keeps going farther away. Krishna egyre messzebb megy. Now he starts retreating into the mountain area. Elkezd a hegyek közé menni. And Radharani's getting closer. És Radharani kezd közeledni. She's thinking, how can I find him? És tűnődik rajta, hogy tudom megtalálni. He's so tricky. Olyan cseles. Then she thinks, I have to use the ultimate weapon. És akkor azt gondolja, hogy hát a végső fegyverhez So kell she folyamodnom. starts singing Elkezd énekelni. so sweetly. Nagyon édesen. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna freezes, he can't move. He's Isten stunned. lefagy, nem tud megmozdulni. And then she catches him. És akkor elkapja. She said, I caught you. Elkaptalak? Krishna says, you cheated. És akkor még Krishna is azt mondja, hogy That csaltál. wasn't fair. Ez így nem ér. And then she says, well, you just don't like to lose. Azt mondja, csak nem szeretsz veszíteni. So these are some of the sweet pastimes of Krishna in Vrindavan. Ez néhány édes kedvelés Krishnával So this Vrindávonban. mood of Sri Vrindavan Dham as given by Krishna through his pastimes and explained by the great souls is actually the goal of this process because we are followers of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ezek a vrindávani kedvelések, amiket Krishna bemutat, ezeket az ácsárjáink magyarázták el nekünk, vagy írták le nekünk, és Chaitanya Mahaprabhu az, akit mi követünk. And so to practice that, we have to really perfect our chanting of the Hare Krishna Maha Mantra. És ennek a gyakorlásához tökéletesítenünk kell a Hare Krishna Maha Mantrának az éneklését. And as Krishna says here, as long as we are attached to following rules and regulations as a success of our bhakti, because there is a class of devotees that think, if I do everything according to rules and regulations, that's perfection. Ezért ez, hogy mi a szabályokat követve akarjuk elérni az odaadásnak a tökéletességét, ez így nem fog működni. Persze vannak olyan bakták, akik azt gondolják, hogy a szabályoknak a követése a siker. But rules and regulations are not dispensable. They're required. A szabályok követése nem elvetendő, szükség van rájuk, To keep us focused in the right direction. hogy a fókuszunkat a megfelelő irányba tartsuk. But ultimately, the process is to come to the stage of actually loving Krishna. De végül a lényeg az, hogy eljussunk arra a szintre, hogy valóban szeretjük Krishnát. Satam prasangam mama viryasam vidopavati ridkarna rasayana katha. That those who hear and chant the glories of the Lord in the association of great souls, actually that type of katha is called rasayana katha. That katha that is so full of nectar. Akik nagy lelkek társaságában hallják, vagy ismétlik Krishnának a kedveléseit, ez az igazi rasszájaná katá, az a fajta beszélgetés, ami tele van nektárral. Maharaj Parikshit, he's absorbed in listening to the teachings of Srimad Bhagavatam and the glories of Krishna.
in his different incarnations. Pariksit Maharaj ül és elmélyülten hallgatja az elbeszélést Krisnának a különböző kefteléseiről, a különböző It's inkarnációiban. described that after 6 days, Sukadeva Goswami turned to Maharaj Pariksit and said, "Do you want some water? You want to Olvassuk, take hogy a little rest?" 6 nap után Sukadeva Goswami megkérdezi Pariksit Maharajtól, hogy szeretnél egy kis vizet? Szeretnél pihenni egy kicsit? He had finished 9 cantos. Már befejezte a 9 éneket. He stopped just before he got to the 10th. Megállt, mielőtt elkezdte volna a 10-et. And Maharaj Pariksit, when he heard the request, he said, "This is what I'm waiting for. Krishna in Vrindavan, please continue." Pariksit Maharaj mondta, hogy ez az, amire vártam. Krishna Vrindavanban, kérlek And folytasd. Sukadeva Goswami became more animated and more enthusiastic and started to narrate Krishna's pastimes in Sri Vrindavan. Sukadeva Goswami meg ettől még lelkesebb lett, hogy beszéljen Krishna Vrindavani kefteléseiről. So Krishna in Mathura is sweet, Krishna in Dwarka is sweeter, and Krishna in Vrindavan is the sweetest of all. Krishna Dvárakában édes, Mathurában édesebb, és Vrindavanban még édesebb. And that's the mood of Sri Chaitanya Mahaprabhu. És ez Sri Chaitanya Mahaprabhu hangulata. To teach the process of loving Krishna in the mood of serving Krishna in the mood of spontaneous attraction. Hogy tanítsa, hogy hogyan kell Krishnát a spontán vonzódás hangulatában And szolgálni. you're all very fortunate, those of you who are residents here. Shivaram Maharaj has done a wonderful service by bringing this mood out in his writings. Nagyon szerencsések vagytok, akik itt laktok, és Shivaram Maharaj nagyon nagy szolgálatot tett azáltal, hogy az írásaiban ezt a hangulatot megjeleníti. Because this is the goal of Krishna consciousness. Mert ez a Krishna tudat célja. And this is what attracts Krishna. És ez az, ami végső soron vonzza Krishnát. Okay, so I'll stop for a little while and see if there's any comments or questions. And Megállok, hogy van esetleg valami if hozzászólás vagy we can kérdés, continue also. vagy folytathatjuk is. Anyone? Valakinek? Okay. Do we have a microphone? I'm wondering about Krishna being a punishing God. Being what? Punishing God. Punishing, to punish. Punish. Oh, punishing God. Yeah. Because sometimes I hear the devotees say, if you don't chant your rounds properly, or if you have the bad mood, then Krishna will take away your service, or he won't let you stay in the holy dham, things like that. Azon tűnődöm néha, hogy Krishna egy büntető istene, mert van, amikor halljuk baktáktól azt, hogy azt mondják, hogy ha nem dzsapázod rendesen a köreidet, don't chant your round. Nem végzed megfelelően a szolgálatodat, akkor Krishna el fogja venni a szolgálatodat. Well, it's not that Krishna is punishing you. Nem arról van szó, hogy Krishna megbüntet. He gives us the process by which we can advance towards him in loving devotional service. Ő adja nekünk azt a folyamatot, aminek a segítségével fejlődni tudunk az iránta való szerető odaadás He felé. makes it known through the acharyas and through himself through the process of pure devotional service. Ezt tanítja az ácsárjákon keresztül, és saját maga is a tiszta odaadó szolgálaton keresztül. So we have a choice. Tehát van választásunk. We follow. If we follow, Ha követjük, we benefit. akkor az a hasznunkra válik. If we don't, Ha nem, we punish ourselves. akkor mi magunkat büntetjük. He's not punishing us. Nem ő büntet minket. He wants us to come to him. Ő azt akarja, hogy menjünk hozzá. He's always in the positive. He's always encouraging us Ő mindig pozitív, mindig bátorít to bennünket. do those things that bring us closer to him. Hogy csináljuk a megfelelő dolgokat, ami által közelebb kerülünk hozzá. In the mood that will also bring us closer. Olyan hangulatban, ami szintén közelebb visz But hozzá. if we don't follow, Ha nem követünk,
If someone wants to give you something valuable, Ha valaki akar neked adni valamilyen értékes dolgot, and for whatever reason you refuse, és te valamiért ezt elutasítod, then you miss out. It's your fault. akkor te maradsz le valamiről, ez a te hibád. So Krishna doesn't punish us. He simply gives us the process, and if we refuse, then we punish ourselves. Hát Krishna nem büntet bennünket, hogy csak odaadja nekünk a folyamatot, és hogyha mi nem élünk vele, akkor mi büntetjük We don't magunkat. take advantage of what is given. Nem élünk azzal, amit kaptunk. Maybe we don't recognize it. Lehet, hogy nem ismerjük fel. And therefore, the Acharyas help us not only to give us the process, but also to teach us what is the benefit of the process. Ezért az ácsérek nem csak a folyamatot tanítják nekünk, hanem azt is, hogy mi a haszna annak, hogyha követjük a folyamatot. But if we don't know that, Mert ha ezt nem tudjuk, it's like you stick your hand in fire because you didn't know it burns, but still the fire will burn. betesszük a kezünket a tűzbe, mert nem tudtuk, hogy megéged, de attól még megéget. So we can choose to follow Krishna or not. Tehát ez a mi választásunk, hogy követjük Krisnát, vagy sem. And those who do, És akik követik, they get the benefit. ők megkapják annak a They hasznát. become happy. Boldogok They lesznek. become free from anxiety. Megszabadulnak az aggodalomtól. They awaken their attraction for Krishna. Felébred a Krisna iránti vonzódásuk. And ultimately they develop their love for Krishna. És aztán végül kifejlődik bennük a Krisna iránti szeretet. But those who don't, Akik nem, although they've been given the chance, de megkapták a lehetőséget, they're unfortunate. ők szerencsétlenek. If you've never had a chance to get something valuable, so when you don't get it, it's not such a big loss. But when you have it and you lose it, that's greater. That's a greater Hogy loss. sose volt lehetőséged arra, hogy valami különleges dolgot megkap, és elveszted, akkor ugye ott nem történt semmi, vagy nem éltél, vagy nincs ott, akkor nem történt semmi, de ha megkaptad és elveszted, akkor az egy sokkal rosszabb helyzet. A rich man who becomes poor suffers more than a poor man who is never rich. Egy gazdag ember, aki szegénnyé válik, sokkal jobban szenved, mint egy szegény, aki mindig szegény volt. So don't say no. Úgyhogy nem mondj nemet. Anything else you would like to add? Okay. We also come with our own karmas, our own struggles, and until the taste from the holy name is not obtained, we still have to deal with these impediments. So maybe our desire is to fully surrender, but our ability is lacking. So it's kind of like a catch. How do you say it? Catch 22. Yeah. You want to get rid of them, but you don't have the adhikari, the ability to do it. Van, amikor jövünk a Krishna tudatba, de jövünk múltbeli szamszkárokkal, karmával, és lehet, hogy ott van a szándékunk, hogy teljesen meghódolunk, de vannak ennek akadályai, ami miatt nem vagyunk erre képesek. Sarusanga, sarvashastri hoy, lavamatta sarusange, sarvasiddhi hoy. Take association with devotees, especially those devotees who are fixed in devotional service. Legyél a bakták társaságában, főleg olyanok társaságában, akik szilárdak az odaadásban. By their mercy and by their association, you can develop the adhikar or the ability to overcome. Az ő kegyükből és az ő társaságuknak a hatására az ember képessé válik arra, hogy legyőzze az akadályokat. So the process is given, and even if we don't, there is a way to achieve what we need to have in order to achieve. That is sadhusanga. A folyamat ott van, és ott vannak azok a dolgok is, amik lehetővé teszik azt, hogy elérjük annak az eredményét, és ez a sadhusanga. But I've had so much sadhusanga. Hát én már olyan sokat voltam And I've sadhusangában, still got these anarthas. de még mindig vannak What am anartáim. I gonna do? It process doesn't work. Mit csinálhatnék? Nem működik ez a folyamat. Or maybe I'm an exception. It just doesn't work for me. Vagy lehet, hogy én vagyok a kivétel. Nekem ez nem működik. Someone asked Prabhupada, Valaki megkérdezte Prabhupádtól. Prabhupada, we had so much association with you. Prabhupád, olyan sokat voltunk a társaságodban, And still we have material desires. és még mindig vannak anyagi vágyaink. So this verse, Lavamata, one moment of association with a pure devotee, hearing the Vakya, the pure chanting,
you're free from all material desires. Mi van ezzel a verssel, ami azt mondja, hogy lava mátra, hogyha egyetlen pillanatot társulunk egy szenttel, és halljuk, ahogy ő dicsőíti Krisnát, akkor minden anarta eltűnik. Is that some exaggeration? Ez egy túlzás lenne? Prabhupada gave a very interesting answer. Prabhupád nagyon érdekesen válaszolt. He said, when the wood is wet, it doesn't catch fire. Azt mondta, hogy amikor nedves a fa, akkor nem kap tűzre, nem lobban lángra. So keep hearing and you'll dry out. Keep your? You'll dry out. Keep hearing. Halljál továbbra is, tehát folytasd a hallást, és akkor ki fog száradni a So fa. it does happen, but it happens after continuous hearing and associating from those persons who are... Megtörténik, de folyamatosan kell hallani ezektől a személyektől, akik szilárdak. So don't give up. Ne add fel. You're guaranteed to win. Garantált a győzelem. Can't lose. Nem lehet veszteni. You can only lose when you give up. Csak akkor veszíthetsz, ha feladod. Because if you don't give up, your spiritual master or Krishna using your spiritual master will drag you back home. Mert ha nem adod fel, As long akkor as you a don't give up. lelki tanítómestered és Krishna, aki küldi a lelki tanítómestered, vissza fog húzni a lelki világban. A lényeg az, hogy ne add fel. Prabhupada, I have so many material desires and there are so many obstacles coming in my life. How do I overcome them? Annyi anyagi vágyam van, és annyi akadály van az életemben, hogy tudom ezeket legyőzni? Prabhupada said, with one kick of my boot, finished. Prabhupád azt mondja, hogy a csizmámmal csak rugok egyet, és eltűnnek. In other words, by the mercy of this spiritual master. Vagyis a lelki tanítómester Mukankaroti kegyéből. vachalang pangu lagate giring. Yakripa karataraham bande siguru dinatarinam. By the mercy of the spiritual master, once it stays fixed and executing the process, and then taktva deham purna janmani naiti mam meti surjana. Ha valaki szilárd marad és követi a lelki tanítómester utasításait, akkor I hope you don't have any more questions. remélem nincs több kérdésed. Okay? Sadhu Sangha and chant the holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Satatam kirtayantam, not just once in a while. Any other questions? Más kérdés? Yes. Hare Krishna. Thank you for the wonderful class. Thank you for the wonderful class. It's related to one of the verses that you were reading in the beginning, in Canto 1, Chapter 8, verse... Queen Kunti's verses? Yeah. Text 36 says, O Krishna, those who continuously hear, chant, and repeat your transcendental activities, or take pleasure in others doing so, certainly see your lotus feet, which can alone stop the repetition of birth and death. So what's the meaning of those who take pleasure in others doing so? So what is the question? If it says those who take pleasure in others Doing hearing, chanting. Before you can take pleasure before... Okay, I'm sorry. Tehát a Kunti Dévi imáit, amikor olvastuk, akkor az utolsó versben ez állt, hogy Ó Krishna, akik állandóan hallgatják, mesélik, és ismétik transzcendentális cselekedeteidet, vagy örömüket lelik abban, ha mások ezt teszik, minden bizonnyal megpillantják lótuszlábaidat. Egyedül ez vethet véget a születés és halál ismétlődésének, és a kérdés az, hogy mit jelent ez, hogy örömüket lelik abban, ha mások is ezt teszik. So one who takes pleasure in others hearing and chanting the glories of the Lord can only do that if they're also taking pleasure in hearing and chanting the glories of the Lord. Csak akkor fogja valaki örömét lelni abban, hogyha mások hallanak és beszélnek az Úrról, hogyha ő maga is folyamatosan hall és beszél az So Úrról. that comes first. Az jön előbb. But then the mood of bhakti is the mood of wanting others to also
get Krishna's mercy. A baktinak az a hangulata, hogy arra vágyik az ember, hogy mások is megkapják Krishna kegyét. So when they see others taking pleasure in hearing and chanting the glories of the Lord, they know Krishna is bestowing their mercy upon them. They also find happiness in that. És amikor látják, hogy mások is hallanak és beszélnek Krishnáról, akkor látják, hogy ők is megkapták Krishnának a kegyét, és ez örömöt okoz nekik. And that's the principle of love. Ez a szeretet elve. Love means to feel happy for another person's success. A szeretet azt jelenti, hogy az ember örömét leli másnak a sikerében. So when you're just like we're tasting or we're actually experiencing the happiness of chanting and glorifying the Lord, remembering the Lord, following the process of bhakti. And then when we see others doing it, and we also see that they're also experiencing happiness, we feel more happy. Amikor énekelünk az Úrról, hallunk róla, követjük a folyamatot, akkor tapasztalunk boldogságot, de amikor látjuk, hogy mások is ezt csinálják, és ők is boldogságot tapasztalnak, akkor mi még nagyobb boldogságot tapasztalunk. Ez a bakta természete. Because devotees want to share whatever they have with others, and when they see others experiencing what they have and feeling happy, they also feel even more happy. Mert egy bakta azt jelenti, hogy meg akarja osztani, ami neki van másokkal, és hogyha mások örömöt tapasztalnak, amikor énekelnek és beszélnek Krisnáról, increases their happiness. Akkor ez növeli az ő boldogságukat. When you see another person in experiencing the happiness of bhakti, your happiness increases. Hogyha valaki más boldogságot tapasztal a bhakti gyakorlásából, akkor te még nagyobb boldogságot tapasztalsz. Krishna and Radharani are there. Ott van Krishna és Radharani. Krishna looks at Radharani and sees how beautiful she is. Krishna ránéz Radharanira és látja, hogy mennyire gyönyörű. And he becomes happy. Akkor boldog. When he becomes happy, he becomes more beautiful. És amikor boldog, akkor még gyönyörűbbé válik. And Radharani looks at Krishna and sees Krishna has become more beautiful, and she becomes happy, and she becomes more beautiful. Radharani látja ezt, és akkor, hogy Krishna milyen boldog, akkor ettől ő még boldogabb lesz, és attól még gyönyörűbb lesz. And sees that she's become more beautiful, he becomes more happy. És amikor Krishna látja, hogy Radharani gyönyörűbb lett, akkor még boldogabb lesz. And it just keeps going. És ez így megy tovább. That's bhakti. There's no end. So when we see others enjoying and experiencing the happiness of bhakti and getting the mercy of the Lord, it increases our happiness. Mikor látjuk azt, hogy mások is gyakorolják a bhaktit és boldogságot tapasztalnak, az fokozza a mi boldogságunkat. And then you become more beautiful. És akkor mi is még gyönyörűbbek leszünk. Because happiness makes you beautiful when you're. Mert a boldogság az gyönyörűvé tesz. Amikor ilyen vagy, you're not so beautiful. Akkor nem vagy olyan gyönyörű. But when you're you just look at everybody dancing, you know, everybody's smiling and dancing. We was just looking around the room when we were, and everybody looks like, you know, from the spiritual world they just descended, you know, like all of these Gandharvas. Boldog a bakta, és körülötte minden bakta boldog, és táncolunk, akkor mindenki olyan ragyogó és olyan boldog, úgy néz ki, mintha a lelki világból jöttek volna. So yeah, that happiness is catchy. Ez a boldogság, ez ragad. Is that okay? Thank you. Radhavino Dini, you had a question. I actually I had more questions, so it's a bit difficult to choose which one to ask. Hare Krishna. Oh, okay. So there were so many interesting points to think about, and I don't know which question to ask, but there's so many interesting points that we could talk about. Yeah. So you spoke a lot about how devotees inspire each other, and can you elaborate a little bit? How can we make conscious endeavor to inspire each other, or? Well, how to make a conscious endeavor to inspire others. Csak sok szó volt már róla itt a kérdések kapcsán, hogy egymást inspirálhatjuk így bakták, és hogy hogyan tudunk tudatos törekvést tenni egymás inspirálására. I think we answered that. Azt hiszem, hogy erre válaszoltunk.
we'll try it. We'll answer it again. Elmondjam a válaszomat még egyszer. If you're not inspired, you can't inspire others. Ha te nem vagy inspirált, nem tudsz másokat inspirálni. To the degree that you're inspired and you're expressing that inspiration, to the degree that will also affect others. Amilyen mértékben te inspirált vagy, és ahogy ennek ezt így nyilvánítod, az másokat is inspirálni fog. But if you try to inspire someone and you're not inspired, they're not going to be inspired. De ha inspirálni próbálsz másokat, és te nem vagy inspirált, akkor nem leszel inspiráló. So it starts with you. Veled kezdődik. You can stand there and say, "Come on, dance," and if you're standing in one place and not dancing, it's not like they're not going to listen to you. Mert hogy állsz valahol, és mondod, hogy gyertek, táncoljatok, de ha te nem táncolsz, akkor ez nem lesz inspiráló. But if you're dancing, then you can also find that as a means to inspire others to dance. De ha te táncolsz, akkor ez az eszköze annak, hogy másokat is inspirálj. So it starts with you. Nálad kezdődik. Just one thing which I was thinking about, that sometimes I try to do something which might be inspiring, but inside at that point I don't feel the mood. Like, okay, I'm dancing because we should dance together, but so how to say, the mood is still missing. Is it also inspiring for others, or we should be genuinely carrying that mood which we would like to bring out? Ja, igen, tehát hogy magyarul a kérdés, hogy van olyan, hogy belül még nem érezzük ezt a hangulatot, csak úgy a cselekvés van meg, és hogy ez is tud segíteni abban, hogy ezt a hangulatot előhozzuk, vagy hogy ahhoz tényleg hitelesen érezni kell ez belül. If you don't have a desire, an inspiration to chant, then just chant. Ha nincs vágyad vagy inspirációd az éneklésre, akkor csak énekelj. And keep chanting until the inspiration comes. És énekelj tovább, amíg nem lesz ott az If you don't have inspiráció. an inspiration to read, Ha nincs inspirációd olvasni, just read. olvass. And after some time, you'll start to develop a taste for reading. És egy idő után lesz ízed az olvasásból. That doesn't always work in the material sense, but in the spiritual sense, it's absolute. Az anyagi értelemben ez nem mindig működik, de a lelki értelemben ez abszolút. Because everything, all of the activities in devotional service are saturated with ruchi, taste. Az odaadó szolgálat minden cselekedetét átitatja a rucsi, az íz. So as we sometimes say, and this is a very ordinary saying, fake it till you make it. Van egy ilyen nagyon közönséges mondás, ami úgy hangzik, hogy hát játszd el, vagy tegyél úgy, mintha, és akkor majd úgy maradsz. Because it works. Mert működik. By performing the activities continuously, after some time, that activity will reveal its actual essence. Hogyha végzed ezeket a cselekedeteket, akkor idővel meg fog nyilvánulni a lényegük. Provided you give it time. Hogyha rászánod az időt. And devotees always say, "Well, I don't have no taste for reading." I say, just read. Sokszor mondják a bakták, hogy nekem nincs kedvem olvasni, de csak Yeah, olvas, and mondom taste nekik. will come automatically because the reading is on the transcendental platform. It's not part of the three modes of material nature, which are full of inebrities. But on the spiritual platform, all of the most spiritual activities are rasa vaisal, the full of spiritual essence. Ezek a fajta cselekedetek, amik az odaadással kapcsolatosak, nem anyagi cselekedetek, nem az anyagi szinten működnek, tele vannak ízzel, és hogyha végzi őket az ember, akkor meg lesz ez az élmény. Okay. Is there anyone else would like to ask a question or Valaki másnak van kérdése? comment? Okay. So, Janma karma chame divyam evam yo veti tattvataha taktva deham purna janmani naitimam eti sorjuna. This verse seems to align itself with the appearance of Krishna. Ez a vers, ez összhangban van Krishna megjelenésével.
one who knows the transcendental nature of my activities and birth in this material world does not, upon leaving this body, again, take birth in this material world. Aki ismeri születésem és cselekedeteim transzcendentális természetét, az teste elhagyása után nem születik meg újra ebben a világban. When one particular devotee, this was back when Srila Prabhupada was in New York in 26 Second Avenue, he asked, what is the most important verse in the Bhagavad Gita? Amikor Srila Prabhupada New Yorkban volt, a második sugárút 26-ban, akkor egy bakta, Prabhupada feltette ezt a kérdést, hogy What is the most important verse in the Gita? hogy melyik a Gita legfontosabb verse. And sometimes we think, and we also, it's also given in that position also, when Krishna says, Sarva Dharma Pradiksa Jammami Kam Saranam Vajamaham Tvam Sarva Bharpebhyo Moksha Yishyami Vas. Just give up all of your ideas how you can do it, surrender to me, and I'll do Néha it. azt gondoljuk, hogy ez a legfontosabb vers, hogy csak add fel a különböző elképzeléseidet, és csak hódolj meg előttem. And that's, of course, that's the essence. But Prabhupada said the most important verse is Janma Karma Chime Divyam Yevam Yoveti Tatmati. He És quoted persze that ez verse as fontos, being the most important. de Prabhupada ezt a Jamma Karma Chamedivyan verset idézte, mint a legfontosabb vers. So we read, we hear, but we have to continually hear, read with the mood of devotion, and with the mood of learning more and more about what we're hearing with attention, with devotion. And then these pastimes of the Lord will gradually start to work in such a way that we start to understand more and more about what Krishna does and how he does it. Tehát olvasunk és hallunk, de tovább kell olvasnunk és hallanunk figyelemmel és odaadással, hogy eljussunk oda, hogy igazából ez egy élmény a számunkra, hogy tudunk hallani Krishnáról és beszélni róla. And when Krishna appears, he appears constantly, but we celebrate his appearance day as a feature of his descent into the material world. Krishna állandóan megjelenik, de megünnepeljük a megjelenési napját, mint egy vonása annak, hogy ő megjelent az anyagi világban. But he's appearing in the hearts of his devotees constantly. De állandóan megjelenik a baktái szívében. So that is also Janmastami. Az is Janmastami. Prabhupada explains in that way also that Janmastami means to keep Krishna within your heart. Prabhupada azt is magyarázza, hogy Janmastami azt jelenti, hogy Krishnát a szívedben tartod. But he says the process is to do that is to keep the heart clean. De azt mondja, hogy ennek a folyamata, amivel ezt elérjük, az, hogy a szívet tisztán tartjuk. Take the broom. Fogjuk a seprűt. What is that broom? Mi ez a seprű? Shravanam Kirtanam Krishna Smaranam. Hearing and chanting the glories of the Lord. Hogy halljuk és dicsőítjük az Úr dicsőségét. So Maharaj Parikshit, he couldn't get enough. Parikshit Maharaj nem tudott betelni. He was tasting the sweetness of hearing from Sukadeva Goswami, who was chanting purely the glories of the Lord. Ahogy ízlelte, hogy Sukadev Goswami az Úr dicsőségéről beszél. So when Krishna comes, he comes for that reason. That was the main reason, to reenact the whole process of glorification of him and also to perform his transcendental pastimes with his intimate devotees in Sri Vrindavan. Amikor Krishna eljön, akkor ezért jön el, hogy újjáélessze ezt a folyamatot, hogy hallunk és énekelünk róla, és hogy bemutassa a kezdeményezéseit, amiket a vrindávani bensőséges társaival végez. I'll read one particular verse that kind of sets the mood of Krishna's appearance. Olvasok egy konkrét verset, ami Krishna megjelenésével And this is from the szól. 10th canto, chapter 3. Ez a 10. 3. fejezet, And it's the first 5 verses. első 5 vers. And this chapter is called The Birth of Lord Krishna. Ezt a fejezetet úgy hívják, hogy az Úr Krishna születése. So it just happened that the time for the appearance of Krishna coincided with the
the demigods calling Krishna to appear in this world because Mother Bhumi was overburdened by demoniac forces. Krishna megjelenése, hogy el akart jönni, egy időben volt azzal, hogy Bhumi jelezte, hogy túlterhelt, és hogy emiatt a félistenek az imáikat ajánlották. Prabhupada says, what happened 5,000 years ago when the world was overburdened with demons is similar to what is happening today. Prabhupada azt mondta, hogy ami akkor történt, ahogy a világot túlterhelték a démonok, hasonlít ahhoz, ami ma történik. We don't need any kind of news report to know that the world is going through a lot of problems, you might say. There's a lot of horrific things happening in the world today. The world's on the burden of another major war. Látnunk a híreket se ahhoz, hogy tudjuk, hogy a világot mennyire túlterhelik a nehézségek, a problémák, a háborúk. So Prabhupada was saying, the devotees were saying, well, where's Krishna? He comes when it's like this. Devotees were saying, when Prabhupada was describing the situation in the world today, he said the demons are only increasing and they will continue to increase and they will always give you more and more trouble. Amikor Prabhupada mondta ezt, akkor a bakták meg azt mondták, hogy hát a démonok száma egyre csak nőni fog, és egyre többen lesznek, és egyre több gondot fognak okozni. So the devotees were saying, well, and Prabhupada said, well, Krishna's already come. És akkor Prabhupada mondta, hogy hát Krishna már eljött. Kali Kale, Namarupa Krishna Avatar, Namahoite Hai Sarva Jagat. He's come in the form of the holy name. Eljött a Szent Név formájában. And he's also come in the form of his deity. És eljött a Murti formájában These is. two manifestations in this particular age are enough to give the devotee all the protection they need from all of the influence of the demoniac forces. Ez két megnyilvánulás ebben a korban, ami képes minden védelmet megadni a baktának, minden démonikus erővel In fact, the szemben. holy name alone can give complete protection. Igazából a Szent Név önmagában képes megadni ezt. So Prabhupada said, don't worry. Úgyhogy Prabhupada azt mondta, hogy ne aggódj. He said, Devaki, she was harassed by Kamsa, but Krishna saved her. Mondta, hogy Devakit zaklatta, Kamsa vagy bántotta, de az Úr megvédte őt. Prahlad Maharaj was trying to be killed so many ways by his demoniac father. Prahlad Maharajot olyan sok módon próbálta elpusztítani a démonikus apja. But not a hair on his body was even disturbed because he absorbed himself in simply thinking of Krishna. Egy hajszálának sem esett bántódása, mert Krishna megvédte. So Krishna is here personally. Krishna itt van, személyesen. Fully. Teljesen. Completely. Teljesen. In the holy name. A Szent Névben. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare. But for the sake of giving his personal appearance as Krishna, the personality of Godhead, he comes once in every 1,000 yuga cycles to perform his pastimes with his devotees in Sri Vrindavan Dham. De személyesen is megjelenik minden 1000 jugaciklusban egyszer, hogy bemutassa a kefteléseit a társaival Sri Vrindavan Dhamban. So I'll read this verse. It's actually 5 verses. Ez 5 vers. Verse 5? It's number 1 through 5 in chapter 3. Okay. And thereafter, the auspicious time for the appearance of the Lord, as the entire universe was so charged with the qualities of goodness, beauty, and peace. Az Úr megjelenésének áldott pillanatában az egész univerzumot a jóság, a szépség és a béke tulajdonságai árasztották el. The constellation Rohini appeared, as did stars like Aswini. Feltűnt a Rohini csillagkép, valamint olyan csillagok is, mint az Ashvini. The sun, the moon, and other stars and planets were very peaceful. A nap, a hold, a többi csillag és bolygó végtelen békét All sugárzott. directions appeared extremely pleasing with beautiful stars twinkling in the cloudless sky. Minden égtáj különleges örömet nyújtott, s a felhőtlen égen gyönyörű csillagok ragyogtak. Decorated with towns, villages, mines, and pasturing grounds, the earth seemed all auspicious. A városokkal, falvakkal, bányákkal és legelőkkel ékesített föld
végtelenül áldottnak The látszott. rivers flowed with clear water, and the lakes and the vast reservoirs full of lilies and lotuses were extraordinarily beautiful. A folyókban tiszta víz folyt, és aliliomokkal és lótuszokkal borított tavak és hatalmas víztárolók egyedülálló szépségben pompáztak. In the trees and green plants full of flowers and leaves, pleasing to the eyes, there were birds like cuckoos and swarms of bees. A virágokkal és levelekkel teli fákon és a többi zöld növényen, melyekre boldogság volt rápillantani, kakukkok és más madarak énekeltek, s méhek rajai zümmögtek édes hangon a félistenek kedvéért. Who began chanting with sweet voices for the sake of the demigods. I've done that. Continuation of the Yeah, sentence. I finished the sentence, sorry. Oh, you did. A pure breeze began to blow, pleasing the sense of touch and bearing the aroma of flowers. Virágillattal terhes, tiszta szellő kezdett fújni, örömet okozva a tapintó érzéknek. And when the brahmanas engaged in ritualistic ceremonies ignited their fire according to the Vedic principles, the fires burned steadily, undisturbed by the breeze. És amikor a rituális szertartásokat végző brámanák a védikus elvek szerint tüzet gyújtottak, a tűz egyenletesen lángolt, a szellő sem zavarta meg. Thus, when the birthless of Lord Vishnu, the Supreme Personality of Godhead, was about to appear, the saints and Brahmins, who were always been disturbed by demons like Kamsa and his men, felt peace within the core of their hearts. Így történt, hogy amikor a megszületetlen Úr Visnu, az Istenség legfelsőbb személyisége megjelenni készült, a szentek és a brámanák, akiket örökké olyan démonok sanyargattak, mint Kamsa és emberei, úgy érezték, béke tölti el a szívük mélyét, And kettledrums simultaneously vibrated from the upper planetary systems. ezzel egy időben a felső bolygórendszerből felhangzott az üsdobok hangja. The Gadaras began to sing songs, and the siddhas and the chanaras offered auspicious prayers. A kinnarák és a gandarvák áldásos dalokat kezdtek énekelni, a szithák és a csáranák kedvező imákat zengtek, And the Vidyadharas, along with the Apsaras, began to dance in jubilation. a vidyádharik pedig az apszarákkal együtt örömükben táncra perdültek. And it goes on describing the auspiciousness of Krishna's appearance. És aztán további leírást találhatunk Krishna kedvező megjelenéséről. So Krishna is appearing always, constantly, Krishna mindig megjelenik in the hearts of his devotees a baktái szívében, who glorify him by chanting his unlimited and infinite glories. akik dicsőítik őt azzal, hogy állandóan éneklik az ő csodálatos dicsőségét. So this is a very auspicious and very holy occasion, the appearance of the Supreme Personality of Godhead in this world. Ez egy nagyon kedvező és szent nap, hogy megjelent az Istenség legfelsőbb személyiség ebben a világban. And one who honors this particular day by worshiping the Lord, then is taktva deham purna janma. It says that one is guaranteed eternal life in the spiritual world. És aki ezen a napon az Úr kedvező imádatát végzi, az Tyaktva-déhama, a teste feladása után elhagyja ezt a világot. So not only is Krishna merciful by coming and displaying his pastimes, anyone who hears these pastimes, anyone who repeats these pastimes, anyone who remembers these pastimes, also gets the full benefit of the Lord's appearance in this world. Krishna megjelenik ebben a világban, és bemutatja a ketteléseit, de bárki, aki hallja ezeket a ketteléseket, aki elismétli ezeket a ketteléseket, aki emlékszik rájuk, Krishna különleges kegyében részesül, amit ezek a kettelések nyújtanak. Jai Sisi Radhe Shyam ki Jai Sisi Gornitai ki Jai Sisi Janmastami Maha Mahotsava ki Nitai Ghor Premanande. Thank you. Hare Krishna.